Kezdődhet a felszerelés. Szükségünk lesz a felszerelendő bézekre, alkoholos törlőkendőre, a felszerelési sablonba és későbbiekben a pillantragasztóra is. Kezdetben jelöljük ki a helyet, ahova a pedőrmék terméket, a bézt fogjuk szerelni. A markolattól befele a következő 10-15 centin belül szoktuk általában felragasztani a terméket, mert itt van védett helyen, víztől és mechanikai behatásoktól. Mind a kettő lapáton, amennyiben kajakos vagy, ugyanoda szerelt fel a termékünket. Tisztításnál arra ügyeljünk, hogy az alkoholos törlőkendővel egy irányba húzzuk le a lapát felületén található szennyeződéseket és zsírokat. A lapáton ne legyen matrica vagy szennyeződés. A markolat menti 10-15 centit tisztítsuk meg. Miután a tisztítást befejeztünk, várjunk egy pár percet, hogy az alkohol elpárologjon a felületről. A másik tisztítókendővel tisztítsuk meg a béz aljait. Itt is figyeljünk arra, hogy egy irányba húzzuk a tisztítókendőt. Szintén várjunk egy pár percet, mire el tud párologni a tisztítószer róla. A felragasztáshoz szükséges maga a felragasztási sablonunk, ami jelöli a felragasztás irányát két nyíllal, blade, azaz lapát, és up, azaz fölfele iránnyal, továbbá a béznek az elhelyezését, magára a bézünkre, és a mellékelt speciális pillantragasztóra. A pillantragasztót bontsuk ki. A pillantragasztóra csavarjuk rá a tetejét, jelöljük ki a felszerelés helyét. Ehhez a sablonunkat fogjuk használni. A blade felirat a lapát toll irányába mutasson. A felszerelési sablon hátoldalán egy kétoldalas öntapadó található, amit védőfóliával láttunk el. Húzzuk le ezt a védőfóliát. A felszerelési sablont úgy helyezzük fel, hogy a két nyíl a lapát nyelével megegyező irányba mutasson, és ne ferdén. Felragasztásnál, hogyha belenézünk a nyílbe, akkor a két nyíl a nyíl irányába mutat, és kijelöli a tollra merőleges irányt. Felszerelésnél figyeljünk arra, hogy ne ferdén rakjuk fel a sablonunkat, hanem, ahogy említettük, a két nyíl és a nyíl egy irányba mutasson. Először középen ragasszuk fel a két oldalas felszerelési sablont, majd két oldalra lehajtjuk azt. Rányomjuk a lapátra. Ekkor a sablon kijelöli a bézünknek a helyét. Következő lépésként felvisszük a ragasztóanyagot a bézre. Figyeljünk a béz felszerelési irányában, amit egy piktogram segít a felszerelési sablonon. A béz hátoldalára, a ragasztási felületre, amit korábban alkoholos tisztítóval megtisztítottunk, viszünk fel. A ragasztóanyagból egy csíkot középre viszünk fel, a pillantragasztóra visszazárjuk a kupakját, majd a megfelelő irányba forgatva a bézt, hogy a sablon közepére essen, felhelyezzük és rányomjuk középen egy ujjal. Vigyázzunk, hogy a bézünk ne csúszson el oldalirányba, illetve keresztirányba se. Legalább egy percig szorítjuk a bézt. Amint letelt a száradási idő, eltávolíthatjuk a sablont. A sablont perforációval láttuk el, tehát vagy elszakítjuk és lehúzzuk, vagy egyszerűen áthúzzuk a bézzel. Erre már nem lesz szükségünk. A felszerelés után ellenőrizhetjük, hogy a bézünk megfelelő irányba áll-e. Amint felszereltünk és kajagosok vagyunk, felszereljük a lapát másik oldalára is a terméket, és jöhet a kalibráció. A kajaklapátra felszereltük mind a két terméket, mindkét oldalra, és látható, hogy a tollaktól nagyságrendileg ugyanott helyezkednek el a termékek. Szereljük össze a lapátot 0 fokos forgatási szöggel, és kezdődhet a kalibráció.
Kalibrációhoz szükségünk lesz kalibrációs tüskékre, amit a dobozban mellékeltünk. A tüskéket, kalibrációs tornyokat állítsuk össze. Ezekbe a kis tornyokba fogjuk helyezni a lapátot az alátámasztási pontoknak megfelelően, vagy húzási pontoknak megfelelően. A két húzási pontunk, megfogási pontunk, ahol a középső ujjunk markolja a lapátot, az a grip egyik közepe, és a másik oldal a gripjének a másik közepe. A kalibrációhoz szükségünk lesz egy segítőre, illetve a pedőmét alkalmazásra. Az alkalmazásban a beállítások menüponton belül a kalibrációra kell kattintanunk. Kapcsoljuk be azt a podot, amelyiket kalibrálni szeretnénk, és helyezzük be a base-be. Ezután kattintsuk a Next menüpontra. Keressünk rá a kereső ikonnal az éppen aktuálisan bekapcsolt podunkra. Hogyha megtaláltuk a sorszámát a podunknak, kattintsunk a Select gombra, ezáltal kiválasszuk ezt. A lapátot ne terheljük be, és kattintsunk a Next gombra. Az alkalmazás adatokat gyűjt. Ezután olvassuk le, hány kilós súllyal szeretnénk kalibrálni a lapátunkat. Jelen esetben mi egy 10 kg súlyt használunk, ezért beírjuk azt, hogy 10 kg. Rákattintunk a Next-re. Az alkalmazás utasításai alapján a kalibrációs súlyt ráhelyezzük a lapátnak a közepére, pontosabban a tollnak a közepére, miközben a segítőnk a másik kalibrációs tüskénél lefogja a lapátot. Fontos, hogy a súlyt toll közepére helyezzük el. Látszik már a lapátnak a hajlása. Miután a súly nem leng, kattintsunk a Next gombra. Az alkalmazás újból adatokat gyűjt. Az alkalmazás kiszámolta a lapátunk hajlását, ami egy egyedi paraméter, és letárolta azt a base-be. Nincs más dolgunk, mint a másik oldalt is bekalibrálni és vízre szállni a lapáttal.